Nagyecseden több mint 80 településről szállítják a hulladékot egy közel 4 hektáros területre. A város polgármestere szerint a hulladék projekt első ütemében létrejött regionális hulladék lerakó telep beváltotta a hozzáfűzött reményeket, jelentős munkaadója lett a településnek, és üdvözlik a program folytatásában megvalósuló beruházásokat. Mára már elmondhatom, hogy több év tapasztalata után a lakosság részére gyakorlatilag semmilyen negatív hatással nem jár a regionális hulladékkezelő működtetése. Én inkább csak a pozitív oldaláról tudnék beszámolni, nevezetesen az önkormányzatnál megjelenő adóbevételről, és talán ettől még fontosabb, hogy a telep üzemeltetése kapcsán számos munkahely jött létre, akár a gyűjtés-szállítás ágazatban, akár a telep üzemeltetésében, és azt is el tudom mondani, hogy jelen pillanatban már várólistát vezetünk az önkormányzatnál azokról, 30-40 fős nagyságrendben, akik munkahelyet szeretnének kapni a telepről. A Szilárd Hulladék projekt második üteme nem csak újabb munkahelyeket teremt, hanem projekt szinten 18 új gyűjtőautót, 100 ezer darab 240 literes gyűjtőedényt, 30 ezer komposztálóládát is beszereznek, valamint mindhárom városban elindul egy szelektív mechanikai biológiai kezelőmű is. A mechanikai biológiai kezelés hatására a lerakóba így már csak egy olyan hulladék kerül lerakásra, amely előzetesen átesett egy biológiai kezelésen, tehát a biológiai aktivitása csökkent, nem képződik belőle annyi metángáz és csurgalékvíz, ezáltal kevesebb lesz annak a környezetszennyező hatása. A Nagyeseden tartott nyitórendezvényen elhangzott, a projektnek köszönhetően a hulladékszolgáltatás is változik. A projekt eredményeként először is a szelektív gyűjtéshez a lakosság 240 literes hulladékgyűjtő edényeket kap majd, amiben az eddigi zsák helyett most már ebbe a kukába tudja majd gyűjteni a szelektív hulladékot. Ezen túlmenően változnak olyan tételek, hogy a három hulladéklerakónkon Kisvárdán, Nagyecseden, Nyíregyházán a szombati nyitvatartást megszüntetjük, tehát a lakosság akkor már nem tud behozni hulladékot, illetve hétközben az ingyenes átvétel megszűnt, ott is egy ártalmatlanítási díjat számlázunk minden egyes tétel után. Az ártalmatlanítási díj tonnánként 11.100 forintba kerül, február 1-től pedig már mindhárom regionális lerakó zárva van a hétvégeken.